a következő panelbeszélgetés. I would kindly ask everyone to take a seat. Következő panelbeszélgetésnek a témája egy elég tág területet ölel fel, tulajdonképpen minden, amiről eddig szó volt, és ami ezután szó kerül, az ide tartozik. Ennek a szekciónak azt a nevet adjuk, hogy fenntartható, illetve alternatív pénzügyi finanszírozás, vagy alternatív finanszírozás. Abban a valóságos mai helyzetben, amiből kiindultunk, hogy a szektor nagy része állami támogatás függő, hogy nagyon kevés egyéb külső vállalkozási magánadományozókból származó jövedelme van, amit nem tud befektetni, ezért nem is tud innoválni, nem is tud fejleszteni, és ezért nem is fenntartható a működése. Nagyon-nagyon sokat hallottuk, és mostanában szinte mindenki ezt mondja, hogy a túlélését folyik a függőn. Most megpróbáljuk megvilágítani, hogy milyen egyéb feltételeknek a fundraisingnél és a transzparencia, illetve a hatás mérésen kívül milyen egyéb feltételek lennének még szükségesek ahhoz, hogy fenntarthatóbbá váljék a finanszírozás szektornak. Az egyik krónikus probléma, tulajdonképpen a rendszerváltás óta és egy-két kivételtől eltekintve nem változott a helyzet, az a krónikus tőke hiánya a szektornak. Tehát a szervezeteknek nincsen olyan tőkéjük, amit használhatnának annak érdekében, hogy akár kedvezményesebb hitelt vegyenek föl, akár olyan befektetéseket tegyenek, amivel a szolgáltatásaikat fejleszteni tudják. Projekt pályázatokból próbálnak szolgáltatást fejleszteni, mindig is kitéve annak a veszélynek magukat, hogy következő projekt nem lesz, vagy következő pályázati kiírás. Ami nagyon-nagyon fontos a mi szempontunkból, illetve a szektor szempontjából, az az innovációs képesség hiánya. Most innováció alatt többféle dolgot is értünk. A magyar szektor sajnos ott tart, hogy a saját működését update-elni nem tudja, tehát frissíteni nem tudja azokat a szolgáltatásokat, vagy működési módszereket, amikkel dolgozik, nemhogy abba fektetnek pénzt és energiát és emberi erőforrást, hanem radikálisan újat találnak. Az innovációnak van egy szükséges finanszírozási háttere, de mint említettem, és ez már kiderült azért a mai nap folyamán, hogy erre a frissítésre sincs meg a pénzügyi kapacitás és a pénzügyi háttér. Az is elhangzott többször a mai nap folyamán már, hogy a krízis, részben a gazdasági krízis és a pénzügyi krízis, részben pedig az az értékválság, ami most tapasztalható, elvezetett oda, hogy új trendek jelentek meg a finanszírozásban. Ezek közül az egyik legjelentősebb, erre Jonna mutat már, az a civil szervezetek vagy a non-profitoknak a társadalmi vállalkozási transformációja vagy átalakítása, akár csak, ahogy mi említeni szoktuk, akár csak egy vállalkozói láb kinövesztése, az több közül. Tehát nem feltétlenül kell minden civil szervezetet vagy non-profitot bizniszé alapítani, pusztán a fenntarthatóság céljából kell egy ilyen típusú forrás is. Ugye Robertnek az asztalra helyezett székét most nem tudjuk elfelejteni. És ami nagyon fontos az az, hogy egy olyan környezetben lehetne ezeket a lábakat a fenntarthatóság céljára kinöveszteni, illetve kiépíteni, amely környezetben vannak elérhető források tulajdonképpen ezeknek a folyamatoknak a finanszírozására. Tehát azt a fundraisingnél is hallottuk, hogy akár 2-3 év, mire igazániból elkezd
profit visszajönni, vagy a befektetés visszajönni, nagyon fontos, hogy megnézni azt, hogy milyen elemekből áll az a környezet, amiben a szervezetek adott esetben férnek hozzá a befektetéseknek a finanszírozásához. A 3 beszélgető partnerem van. Itt a panelben Richter, a Euclid hálózatnak a képviseletében van itt jelen most, társadalmi befektetésekkel foglalkozik, és részletesen nem is fogja majd mondani, hogy milyen kezdeményezéseket indított el, illetve milyen kutatásokban vesz részt. Második beszélgető partnerem Varga Éva a NESsT-től. Azt gondolom, hogy a NESsT-et nem nagyon kell bemutatni Magyarországon tulajdonképpen. Az talán egyetlen olyan szervezet, ami a civil szervezetek társadalmi vállalkozásával való átalakításával foglalkozik. Egy apró lépésekkel és hangyamunkával tett hosszú folyamatban, de nagyon hatásos. Azt gondolom, a harmadik beszélgető partnerem pedig dr. Czafrangó János, az ERSTE good.bee kezdeményezésétől. Ez egy nagyon friss kezdeményezés, és remélem, hogy meg fogjuk tudni, hogy milyen stratégiával vágnak neki a civil szervezetekkel való kommunikációnak és együtt dolgozásnak. Amit még szeretnék elmondani, hogy januárban volt már egy kezdeményezése a Demnetnek, amelyben a pénzügyi szereplőkkel próbáltuk felmenni a beszélgetés vonalát, bankárokkal, szociális szövetkezetekkel, illetve azt megvizsgálni, hogy milyen feltételek mellett lehetne bővíteni ezt a két szektor közötti viszonyt. Az ezzel kapcsolatos prezentációkat, nagyon sok külföldi előadók volt azon a workshopon, azon az eseményen, ezzel kapcsolatos prezentációkat, előadásokat és kutatásokat a honlapunkon meg lehet találni. Tehát, hogyha valakiben nagyon-nagyon nagy érdeklődés születik a mostani panelünk után, akkor ott az előzményeket szépen végig lehet követni, az összes anyag fel van interneten a demnet.hu. Szeretném átadni a szót Kárnak, aki egy prezentációval készült, és aztán ha lesz idő, akkor kérdéseknek is lesz helye. Thank you, Brigitta, and thank you everyone for the opportunity to talk. I'll be speaking in English and give you a few minutes to get your earphones in while we get our technology. There we go. I want to start with this slide, which is a photograph I took outside the London Stock Exchange, and I think a lot of people have seen the Occupy movement, following the Arab Spring, but particularly the Occupy movement seems to have struck a chord with people around Europe and in the developed world. And if you can read it, there's a logo there that says, or a banner that says, capitalism is crisis. So I would question that and say, well, maybe it's not that capitalism is crisis, it's not crisis, but capitalism is in a crisis. And what are we doing about it, and how are we going forward? So I think it's very clear that the rules are changing, and we're all to some degree, I think, experiencing that firsthand. We're experiencing public sector austerity measures, and speaking to various public officials, it's clear that most of the speeches next year will also start with "in the crisis." So there is a question around a new economic model, and do we need to learn lessons from the recent crisis, and do we need to start including social values and other principles in our mainstream model? Certainly people in this room and in our sector will instinctively feel that there are solutions lying within what people might call the social economy, the social market economy, NGOs, cooperatives, social sector, third sector, etc., etc. And it's about taking that
instinct and embedding it into a broader fabric. But the reality is that all organizations need money, and to some degree the piggy bank is broken. Certainly the public sector money is under pressure. We know that there's also pressure in the private sector, so generally there is a challenge as to how are we going to finance our operations sustainably going forward. And I think already there is a beginning, certainly in the UK, and I suspect equally here in Hungary, and conversations with other people in Europe, there is the beginning of either grant funding diminishing or the fear that it is going to diminish, and there is a very valid question about where does the money come from going forward. And to link to this topic is the question around, is social investment a sustainable form of finance, and can that help? The Americans or the US talks often about impact investment, and broadly we can use the terms to mean the same thing. There are subtle differences, but I think let's, for this conversation, refer to them as the same thing. And I'd like to pick up what Robert said earlier on about using, he put the chair on the desk and he was speaking about the 4 legs to the chair of funding: private donations, government grants, corporate sponsorship, and the trading activity of an NGO or a charity. And I'd like to represent social investment as not replacing any one of those, still using those as the foundation, but providing another mechanism, another form of financing that can help move organizations and grow them. And I think it's really important to not confuse the two. There is a fundamental difference with investment, is that an investor would like their money back. So there needs to be a robust business model to be able to create the necessary business environment and revenue streams to pay back the investors. We'll go into a little bit of detail, perhaps. For me, there are always 2 major aspects to this discussion around social investment, and somehow there are always barriers between those 2 discussions. There's people on the side of the organizations and people on the side of the investors, and somehow the whole idea of social investment is to bring the 2 together, but that common conversation seems to be very difficult, and there's some challenges in that. But I think we can also find a way to bring those 2 sides together, and I'd like to focus on some of the initial thoughts that typically represent, or certainly I've heard people think and say. And on the side of the organization, there's immediately a question of, well, why investments? Is it the fact that we're suggesting investments should replace grants? And the answer is no. The 2 are 2 different types of funding that can go into that can be drawn upon for organizations, and it's important to see that the 2 can work together, they can support each other, and the one can leverage in the other. So often grant funding can leverage in investment money, and sometimes the other way around. Often, the second point, often organizations will say that there just isn't enough investment money. It just doesn't seem to want to come to our organizations, and I think we can explore the challenges there and see how we can improve the flow of capital towards organizations. Sometimes organizations have explored investment, and they say, well, I don't like the terms, the conditions are too difficult, too onerous, too hard. This is a weight that is going to pull down our organization. How can we make this work? And you know, I think there's the beginning of a message in response to those thoughts, which is the first is to recognize that with the public sector austerity, we need to consider all sources of money for our organizations, and we need to look at how they can fit into the business model and the cash flow model of the organization. We can also be mindful that when we're talking about social investment, we're talking about a type of investment that can be tailored, designed specifically to suit the characteristics of
social sector organizations or NGOs, so it can suit the cash flow requirements of the organization. And as I said before, very importantly, investment should be seen to be complementary to grants and not necessarily be a threat in that sense, but make the grants work more effectively. And we can again come and explore the detail of that. And very, very importantly for me, investment is a sustainable form of finance because the requirement in having to repay the investor means that that money can be reused, it can be recaptured, recouped, and recycled. And that means it can work a lot harder for a lot more organizations. On the other side, investors often say, well, why should we worry about social impact? And I think there are a number of different ways to answer that question. One can start with the moral argument of saying, well, you know, the economic model needs to be rethought and we need to bring back values and ethics into that model. That works for some investors. But I think there's a much stronger and compelling argument, which is to say that it makes good business sense. And there are aspects and attributes of social investment that are and can be attractive to investors. And we need to tell that story so that they understand it. They often say that there's not enough investable opportunities, that they would like to invest, but the businesses don't seem to be investment ready. And again, we can come and see, well, what are the ways that we can do to help improve the investment readiness of organizations. I'm sure Eva will talk a lot about that maybe. Again, we can explore what does seem to be working. They often, the investors often say that social investment is too risky, or there's not enough return, there's not enough collateral or security, and again we can challenge all of that. These are 3 points which are often used to talk to investors and highlight that it's not just about straight return on investment, but there are other attributes, other aspects that social investment can offer, which any investor would find attractive, and there's a place within an investment portfolio for social investment because these are attractive attributes within a portfolio. The first is that there is an opportunity for yield, for the investments to generate a revenue stream. Some investors will prioritize capital preservation. In other words, they just want to preserve their money, not necessarily to maximize return. The second point is to say that the risk is accessible. It's not wild risk, it's not infinite risk. I think there's a difference between uncertainty of information, and often the social sector or organizations in the social sector struggle to present the information about their organization and about the sector, but it's different to the risk. And often investors will say after they've gone through an investment that, you know, the risk wasn't as high as they thought. And to me that just reinforces the point that it was the lack of information at the beginning that made them think that the risk was high. The last point is a technical point on correlation, and I'll just move quickly forwards into looking at some of the challenges. The 3 things that strike me as being important are the language. We need to refine and understand and be clear about the language. We need to look at the enabling environment and the landscape that creates social investment and that it fits within, and we need to look at the enabling infrastructure. On the language, we need to simplify the language so that everyone understands it. I spoke earlier on about the relationship between grants and investment. I think also often the financial language, the second point on the slide, confuses a lot of people, and we can talk again in detail of the different types of investment, but for the time being, if we just accept that there's not one kind of investment, the point is we can tailor investment solutions to the businesses to reflect the cash flow position, to reflect whether there's a requirement or whether there's the opportunity to offer investors a share of ownership or a share of the business or not, etc., etc.
The important point I'd like to make and just repeat is that when you're talking about investment, organizations should consider and be mindful that they need to have a strategy to be able to pay back that money, to offer the returns, and that means robust business planning, and that doesn't mean you need to sacrifice the spirit and the mission of the organization. It just means that you need to think about the money in a slightly more business-like way. And very importantly, for it to be social investment, there needs to be social impact achieved, and that needs to be set from the outset, and there needs to be a clear strategy for implementing it and realizing it. We can talk about this in more detail later on. I just want to again summarize the landscape, and the diagram above looks at two axes. If we maybe the axis at the bottom relates to the supply of money, and again, like all of these things, there's a range of different types of money, and we can arrange them in whichever order we find most attractive, and we'll find more equity-like capital, in other words, capital where there's a requirement to be an active owner within an organization or have an ownership element, to more debt-like money over there, which you might be familiar with if you have a mortgage and it's a straight loan. And the most abundant form is probably some form of capital which has overlapping characteristics of both. On the vertical axis, we have all the different types of organizations, and we can again expand that list with all the organization and legal forms that we know about. But the point is we can organize them according to social impact or priority, or whether they prioritize financial returns. And it's very difficult to see on the slide, but what you should see there is the words social impact investment, and to say that there's, and really what I'm trying to point out with this slide is that social investment sits alongside other forms of money, and we shouldn't confuse it with those. And very simply, we should not confuse it with mainstream investments, and often what is referred to as social responsible investing, where there is just, for example, a tobacco, you would avoid investing in a tobacco company or whatever, so it will be negative screening. The whole idea about social investment is there must be a very clear requirement for a specific type of social impact at the beginning. And often people say, well, is it then corporate social responsibility? And we say no, because there's often not a requirement for a financial return with corporate social responsibility. The point behind this slide is to very simply say that social investment is an emerging market. We're all on this journey of exploration together. Like all markets, whether it's the biotech or computer industries, they all start out somewhere, and we're now at the beginning of a journey, and I think that we includes people all around the world, and I think we all can share in that learning. But the point is that we are shaping that market, and we have the opportunity to make it work for us. The point behind this slide is quite simply to say that we do need an environment, an enabling environment, and an enabling infrastructure that sits between the money on the one side and the organizations and the people on the other side. Typically, we see what's known as social investment intermediaries in that space, whether they're just providing advice or whether they're actually fund managers who have a much more active and engaged approach as investors. And we can again explore that in a lot of detail, but there is a specific skill set that's required there to make the investments work, and there's a specific role to translate the requirements from the one side to the other side. And very finally, I'd like to just add what is happening at the European level and provide a level of context there, and to say that within the broader context of the goals for 2020 around inclusive, sustainable and smart economic growth, there is what's been spoken about as the Single Market Act to try and help realize the European project, what the original ambitions were. And one of the 12
levers within that is what's known as the social business initiative, and that is very relevant to our sector in terms of how it relates to defining organisations that might be classified as a social business, and also social investment. And very quickly, I won't go into the detail, I'll make 2 points. The first is that the European Commission uses the term social business and social enterprise interchangeably. So if you read the one, it means the same as the other as far as they're concerned. Other countries have different definitions. And the second thing is very interesting, and you can read the list yourself, but they don't use legal definitions to define social business. They define it by the values and the principles, and I think that makes it a much more inclusive definition. And within the next budget round, 2014 to 2020, they've allocated or made 2 pronouncements which are relevant. First is that they're allocating 90 million euros of a new financial instrument to improve social businesses' access to funding. And secondly, they're adding an investment priority to the European Regional Development Fund and the European Social Fund. And depending on which statistics you read there, you're talking 300, 400 billion euros. So that's a substantial amount of money. And what they're now saying is that they're adding an investment priority for social business. And what that implies is they would like to see that money being used for social investment. And on that note, thank you, Carl. So the point, and why I asked Carl to just refer to what is going on the European level, is the reason for that is that you need to see that a lot of most of that money that was coming from the structural funds and the European Social Fund is now going to have a social investment and social business priority. It's going to affect the way we are able to apply for that money. So what we are talking about now is that we have a couple of years, and actually not much, to get ourselves ready to be able to access the money that way. We're still talking about applying to European funds. But that's, as we said, is 1 leg of the 4 legs. Language. As it is an emerging market, there is a lot of confusion still as to, is there a difference between social investment, is there a difference between from impact investment and the like. So we are not using these terms also, and we're trying to explain these terms, but there is room for more explanation or different opinions or different approaches. And what was also said by one of the biggest investors in the UK, social investors in the UK, that social investment is the new venture philanthropy. So we will hear about venture philanthropy now from Eva and how they relate to this whole new trend and how they work with their clients, with their partner organizations, either in English or in Közben, amíg helyet cserélnek, akkor köszönöm szépen, és boldog születésnapot kívánok a Demnetnek. Annak a szervezetnek, amely 15 éve dolgozik Magyarországon. Mi kortársak vagyunk, a NESsT jövőre lesz 15 éves, úgyhogy szerintem ez nagyon érdekes, hogy mostanában mondjuk az elmúlt 1-2 évben sikerült valamennyire konvergálnunk, és rájöttünk, hogy van egy csomó olyan terület, ahol abszolút vannak átfedések és közös pontok. És azt gondolom, hogy ez nem is véletlen, hogy ez éppen a social investment, social enterprise, fenntartható finanszírozás területe. Én nekem egy elég nehéz vállalat jutott menet közben rájöttem, mert egyfelől, hogyha azt a címet adtuk ennek a szekciónak, hogy fenntartható finanszírozás, akkor ezt példálásnak kell, meg legalábbis szerintem megnézni egyéni szervezetek szintjén, tehát mondjuk a civil szervezetek, non-profit szervezetek szintjén,
Másfelől itt ugye social investment-et, mondjuk így, hogy majd kitaláljuk magyarul erre a megfelelő kifejezést egyébként, de ez sincs még, mondjuk társadalmi befektetések kialakuló piaca, akkor a NESsT-et is szerintem nyugodtan nevezhetjük ilyen társadalmi befektetőnek 15 éve, akkor egy kicsit valahogy erről is kéne beszélnem, hogy ez a része hogy működik, vagy mik a kihívások, meg arról is talán, hogy lehet ezt a kettőt össze azért, hogy merre megyünk, úgyhogy meg fogom próbálni majd mindezt besűríteni. Azt mondtam ki, hogy minek tudja mi a NESsT, azért én gyorsan elmondom. Ezt nem csak azért szeretném, mert lehet, hogy nem mindenki tudja, hanem azért is, mert a 15 év alatt mi is azt hiszem, hogy ahogy változott a környezet, újra definiáltuk magunkat. Azt nem gondolom, hogy újra feltaláltuk volna azt, mit csinálunk, hiszen a kezdetektől fogva a társadalmi vállalkozási tevékenység támogatása volt a NESsT fő célja és missziója, és ez nem változott az idők során. Mindig erre fókuszáltunk, az összes országban, ahol dolgozunk, és erre is fogunk. De azt hiszem, hogy az változott, hogy a társadalmi vállalkozások milyenek, honnan jönnek, mit akarnak elérni, és azt igenis megfigyelhetjük, hogy ez nem csupán egy finanszírozási láb, ez sokkal több annál. A társadalmi vállalkozások egy merőben új, innovatív hozzáállást hoznak a társadalmi problémák megoldásához, hogy vállalkozás formájában akarják ezeket kezelni. És az a tapasztalatunk egyébként, hogy azok a civil szervezetek, amelyek kizárólag a finanszírozási lábnak tekintik a vállalkozási tevékenységet, nagyon sokat izzadnak és szenvednek, mire ezt valahogy vagy összhangba hozzák az egyik tevékenységeikkel, vagy pedig rájönnek, hogy ez mégsem nekik való. Tehát, hogy mit csinál a NESsT? Ilyen társadalmi vállalkozások létrehozását és növekedését támogatja részben tőkével, részben pedig szakmai tanácssal, tehát mondjuk azt, hogy üzleti tervezési és üzletvezetési tanácsadással. A mi kezdeti tevékenységünkkor 2000-es évek elején főleg civil szervezetekkel dolgoztunk. Magyarországon ma már olyan társadalmi vállalkozások is vannak, és ezekkel is ugyanúgy lehet dolgozunk a civil szervezetekből származókkal, amelyek magánvállalatvállalkozások, betéti társaság, Kft., szövetkezet, tehát igazából a spektrum azt hiszem, hogy nagyon széles lett, és azt hiszem, hogy nagyon érdekes ezeknek valamiféle ilyen megint csak ilyen konvergenciáját látni. Mi a társadalmi vállalkozás? Lehet, hogy gyorsan még elmondom, tehát olyan vállalkozási tevékenységről van szó, amelynek legalábbis kettős célja van, egy társadalmi problémát megoldani, és emellett ezt egy fenntartható üzleti formában tenni. Tehát ugyanolyan fontos az, hogy üzletileg is megállja a helyét a dolog, mint az, hogy milyen társadalmi problémára ad választ. És ebből kifolyólag, ha vállalkozásra ez egy üzlet, akkor valószínűleg vagy terméket vagy szolgáltatást állít elő és ajánl föl a piacnak. Erre még vissza fogok térni, ez a piac dolog, ez szerintem egy nagyon fontos tényező és egy nagyon fontos kihívás volt az elmúlt 15 év során is, ami tapasztalataim szerint, és úgy tűnik, hogy ezek után is az lesz, erről a piac is lehet szerintem, de nagyon-nagyon nagy mértékben maguk a civil szervezetek is, amik nem hajlandók, vagy nehezen megy nekik a piacon való megbarátkozás. Ez a venture philanthropy, amit mi egyébként igyekeztünk magyarosítani, és nem tudom majd, hogy tetszik, ez jótékony, vagy aktív jótékonykodásnak neveztünk mi el, ez azt akarja jelenteni, tulajdonképpen a NESsT is ennek a modellnek az átvételében indult 1997-ben, és azt akar jelenteni ez az aktív jótékony megközelítés, hogy nem csak pénzt adunk, hanem a kapcsolati tőkénket is, és a szellemi tőkénket is odaadjuk, és belefektetjük ennek a vállalkozásnak, vagy a több vállalkozásnak a elindításába, a fejlesztésébe, a növekedésébe. Szerintem egy abszolút a social investment, a társadalmi befektetés kategóriába tartozik. Én azt is mondanám, hogy ez ugyanúgy az impact investment kategóriába is tartozik. Amikor elindult ez a venture philanthropy mozgalom, honnan jött? Amerikából. Miért? Mert ott rakták össze az egyenletet először is, ott jöttek rá arra, hogy lehet vállalkozni is, és ez nem feltétlenül az ördögtől való, azért, hogy a társadalomnak jobb legyen. Tehát
akkor még nem volt impact investment, az azóta lett. Én szerintem vannak nüanszok, vannak különbségek, de azt gondolom, hogy azok a fajta aktív befektetők, vagy aktívan jótékonykodó, befektetési szemléletű támogatók, akik ezt a modellt követik, azoknak ugyanúgy nagyon fontos az, hogy legyen impact, tehát társadalmi hatás. Sőt, hogyha ezt tudom például, akkor mi a működésünk első 12 évében kizárólag a társadalmi hatást tettük zsebre, ha lehet egyáltalán ezt mondani. Tehát semmilyen anyagi megtérülése nem volt a tevékenységünknek. Amit befektettünk a szervezetek fenntartható jövőjébe, azáltal, hogy a vállalkozásokat támogattunk, az tulajdonképpen a társadalom, annak a társadalomát használt, illetve mi örültünk, hogy megoldódnak társadalmi problémák. Ez a hagyományos ilyen adományozói megközelítéstől szerintem különbözik, hiszen sokkal több idő, energia és szaktudás felhasználását és befektetését is igényli, sokkal szorosabb kapcsolatot feltételez azzal, akit az ember támogat, és sokkal hosszabb távra szóló kapcsolatot. Vannak még egyéb ismérvek is, nem kevéssé elhanyagolható ismérvek, mint például, hogy nagyon fontos a hatásmérés. Rendszeres, hiszen a megtérülést csak így tudjuk meg, ugye, hogyha megnézzük, hogy elértük azt a célt, amit kitűztünk. Ezt már mondtam az előbb, hogy 3 pillére van tulajdonképpen ennek a fajta befektetői vagy támogatói modellnek, tehát az anyagi tőke, a szellemi tőke és a társadalmi vagy kapcsolati tőke. És amikor valaki ezt a modellt követi, akkor mind a 3-at hajlandó felajánlani annak, akit támogat és aki hosszú távon együtt dolgozik. Ebből az is adódik, hogy egyfajta ilyen, hát nem is tudom, mi portfólió megközelítésnek hívjuk ezt a dolgot, tehát hosszú távon dolgozunk együtt minden vállalkozással, legyen az civil szervezet által létrehozott vállalkozás, vagy a for-profit szférában létrejövő társadalmi vállalkozás, és ez a pénzügyi befektetés, tehát az anyagi támogatás, illetve a másik oldalon ez a készségfejlesztési szakmai támogatás, ez végig együtt jár. Az egyiket a másik nélkül mi nem adjuk. Mi azt gondoljuk, hogy ennek a modellnek ez az egyik erőssége, hogy ennek a fajta vállalkozásnak erre van szüksége, és ugye a jelenlegi piacból nem csak Magyarországon és Kelet-Európában, hanem Nyugat-Európában is ez a rész nagyon hiányzik, amikor már nem a kezdő vállalkozásokról van szó, hanem esetleg növekvő vállalkozásokról. Az impact investorok ezt elhanyagolják, nem gondolják, hogy ezt tudják adni, vagy fontos, hogy ezt adják. És szerintem ezért tartunk most ott, ahol tartunk, hogy ők nem találnak maguknak befektetési célokat, a potenciális vállalkozások meg nem találnak maguknak befektetőket, mert valahogy a kettő között van egy ilyen rés vagy szakadék, és ezért azoknak a közvetítőknek a szerepe, akikre a Kár is utalt az egyik diáján, ahova én mondjuk a NEST-et is sorolom, rendkívül fontos. Ez a szerep, ez nélkülözhetetlen, nem csak azért, mert ez egy születőben levő szektor a piac, hanem ez egyébként is nagyon fontos lesz a jövőben is. Le kell fordítani egymás nyelvét, segíteni kell a készségek átadásában, más platformon indulunk, tehát azt gondolom, hogy ez abszolút nagyon fontos. Hogyha a NEST munkáját nézzük, akkor szerintem ez a bizonyos ilyen felkészültünk-e már a befektetésre, ez legalább 2 részre osztható, vagy 2 lépcsőben értelmezhető. Gondoljuk bele, hogy a legtöbb, még azért ma is a legtöbb olyan portfóliótagunk, olyan társadalmi vállalkozás, amelyekkel a NEST együtt dolgozik, azért a civil szervezetek oldaláról indul. Ők nem írtak még soha az életben üzleti tervet, ők nem feltétlenül tanulták ezt az iskolában, nekik nem ez az erősségük, nekik más az erősségük, de az is nagyon fontos ahhoz, hogy egy kézlábú és befektethető koncepció szülessen. Tehát amikor ezt először csinál, ennek a megerősítése. Mi segítünk az üzleti koncepciót, kitálni megírni az üzleti tervet, ezt mi tervezési fázisnak hívjuk, és azt gondoljuk, hogy ez az első lépcső ahhoz, hogy valakiből mondjuk így a befektetésre készen álló szervezet vagy vállalkozás legyen. Tehát, hogy ez az investment readiness első foka, mert hogy itt dől el az, hogy egyáltalán elkezdje ezt csinálni, vagy nem. Mi itt döntjük el, hogy a NEST-hez akkor hajlandó a tőkét adni, vagy nem.
És azt mondom, hogy a második lépcső az a megvalósítási szakaszban dől, tehát elindul a vállalkozás, kiderül, hogy akkor tényleg van-e piac annak, amit kitaláltak, ez tényleg egy fenntartható finanszírozást jelent a civil szervezet számára, hogyha nem, akkor lehet, hogy érdemes becsukni és nem erre fordítani a jövőbeni erőforrásokat. És akkor, ha minden nagyon jól megy, akkor egy pár év múlva eljut ez a vállalkozás arra a szintre, hogy jöhetnek az impact investorok, meg a nagyon falakra váró, akár bank, akár valamiféle ilyen társadalmi érzékeny befektető, aki ezt a esetleg kisebb volumenben működő, de nagyon jól működő vállalkozást majd elterjeszti világszerte, vagy valamilyen más szintre emeli. Ez szerintem az ennek a felkészültségnek így a második lépése. És nekem is van egy ilyen lépcső, ezt már évek óta mutogatom, remélem, hogy majd egyszer már több nevet is bele fogunk tudni írni, Magyarországon is, meg máshol is. Ezt nem én szereztem, ez Angliából jött, de én azt gondolom, hogy nagyon jól alkalmazható a mi környezetünkre is. A függőleges tengelyen a finanszírozás nagysága. Ez egy kicsit nagyon hasonlít egyébként a Kárnak a rajzára, vagy a grafikonjára, csak néhány eleme kicsit más. Tehát a függőleges tengelyen a finanszírozás nagyságrendje, a vízszintes tengelyen pedig ezt a bizonyos szervezeti érettséget, vagy investment readiness próbáltuk ábrázolni. És igazából azt akarja mutatni ez a dolog, hogy ahogy fejlődik egy szervezet, vállalkozás, olyan ütemben más típusú támogatásra, tőkére, szakmai segítségre van szüksége, és ezeket a dolgokat más szereplőktől kell ideális esetben megkapnia. De ha nincs piac és nincsenek benne szereplők, akkor honnan legyen ez is? Most itt tartunk szerintem nagyjából. És ezért írtam be a NESsT-et oda középre, mert mi egyrészt kényszerből, másrészt pedig saját józan megfontolásból is kénytelenek voltunk több lépcsőre beszállni ahhoz, hogy a bírgózó portfólióknak a fejlődését segítsük. Tehát a NESsT elején grantokat adott, utána látta, hogy szükség lenne mondjuk visszafizetendő támogatásra, tehát kölcsönre is, sőt a tavalyi évben tulajdonrészt is szereztünk, tehát effektíve befektettünk az egyik olyan vállalkozásban, aminek a létrehozásánál bábáskodtunk, és mi nagyon örülnénk, ha lennének, és keressük a partnereket ahhoz, hogy ezekre a lépcsőkbe ugye beszálljanak, de az megint csak hasonlóan, hogy nagyon fontos, hogy legyenek olyan támogató, szakmai segítő kezek is, amelyek nem csak a pénzt adják a továbbfejlődéshez. Egy példa a portfóliómból, csak hogy tényleg érzékeltessem, hogy létezik ilyen Magyarországon, Két Madár Alapítvány Szexárdon, amely egy éttermet működtet, ahol fogyatékos embereket képeznek és alkalmaznak. A kezdetektől támogatjuk, és tulajdonképpen az elindulásba befektetett a NESsT. Majd, amikor a növekedés útjára indult, tulajdonképpen ez azt jelenti, hogy sokkal nagyobb lesz az étterem, illetve potenciálisan az, hogy több helyen is megjelent, akár az országban, akár Európa szerte hasonló, akkor ezt a fajta növekedést is szeretnénk nyomon követni pénzzel is, ha lesz nekünk is, meg szakmai segítséggel. Tehát azt gondolom, hogy egy ilyen social investment orientáció mindenki kell, hogy figyelembe vegye azt, hogy mi a szükséglete az adott szervezetnek vagy vállalkozásnak, és rászabja azokat akár tőke típusú, akár szakmai típusú támogatásokat, eszközöket, amikről itt szó van. A tapasztalataink alapján néhány fontos sikertényezőt emelnék ki. Nagyon fontos, hogy rádöbbenjenek a társadalmi vállalkozás működtetők, hogy ők a piac szereplői, és akkor versenyezniük kell, és meg kell, hogy méretessenek, és ügyfelekből élnek, nem csak támogatókból, és szerintem ez üzenet a támogatók felé is, hogy ne csak úgy gondoljanak magukra, mint támogatók, hanem úgy is, mint lehetséges vevők meg ügyfelek. Azzal is nagyon segítik a vállalkozó szellemet. Egy percen van, tehát nem fogok ezen tudni mind végig menni. Akkor talán egyet hangsúlyoznék még ki, a folyamatos eredménymérés, üzleti és társadalmi megtérülés egyaránt. Szerintem ez kulcsfontosságú ahhoz, hogy azt a kommunikációs szakadékot, ami most van, azt igyekezzünk áthidalni egyrészt a potenciális befektetőket támogatók, másrészt a befektetésre várók között.
ha nem tudjuk elmondani, ezt szerintem az előző szekcióban is elhozott, nem tudjuk elmondani, hogy milyen eredményt fogunk elérni, és hogy az miért jó, akkor az, aki hozamorientált, legyen ez társadalmi vagy pénzügyi hozam, azt nem fogja érdekelni a mi elképzelésünk. A legnagyobb kihívások között én egyébként azt hiszem, hogy csomó mindent már elmondtam, de az egyik fontos dolognak látom azt, hogy kevés a szektor értő, és a megfelelő termékekkel támogatni találó befektető vagy finanszírozó. Én azt gondolom, hogy itt még van mit tennünk, és a párbeszédre is, meg a közös munkára is nagyon sok lehetőség lesz, meg nagyon nagy szükség van rá. Jó, most közösen van forintosítva, vagy eurósítva, vagy dollárosítva, mekkora a NESsT portfólió valamilyen értelemben betértéke. Nagyságban mennyi? Hát az elmúlt 15 év alatt mi kb. 4 millió dollárt fektettünk a portfóliónkba. Ez azért nem csak Magyarországon van, tehát nem mondtam az elején, hogy ez Közép-Európa 5 országában és Dél-Amerika 5 országában létező portfólió, aminek jelenleg kb. 70 ilyen vállalkozások van. Köszönöm. Hogy nálunk ez egy unikum tulajdonképpen a piacon, de máshol, például az Egyesült Királyságban, ahonnan Kár hozta a példát, sokkal elterjedtebb. Egy most októberben megjelent kutatásnak az egyik támogató szervezete, a Brigitta, a Social Investment Business, az egyik szponzor ennek a kutatásnak, összesen 1100 aktív befektetése van. Ez granteket is foglal magában, kölcsönöket és egyéb típusú termékeket. Több mint 300 szervezetet támogattak, összesen 156 millió fontnyi összeggel. Ez kb. 6 éves időszakra, 5-6 éves időszakra vonatkozik. Tehát ez csak egy a brit piacról, vagy az Egyesült Királyságból, ahol most már elég komoly befektetői piac van, sok szereplővel, sok különböző szereplővel. Tehát csak hogy lássuk, hogy van olyan környezet, ahol ez tulajdonképpen egy igen komoly trend lesz, és ez a trend egyébként az, ami hat az Európai Unióra is. Mindenképpen szeretném, hogyha látnánk az egyik új magyar kezdeményezést, az ERSTE good.bee-től, megkérném azt, hogy nappal előváráson vagyok végül. Én a két nyelvűséget úgy gondoltam meg, hogy angolul mutatom a szlájdokat, akár kedvéért, de magyarul mondom hozzá a kommentet. És vállalom, hogy 9 perc alatt teljesítem a részemről. Látszik? A good.bee programmal egy kereskedelmi bankot képviselek, az ERSTE bankot. Mit csinál egy kereskedelmi bank? Pénzügyi tanácsadást ad, pénzügyi szolgáltatásokat nyújt, és ami a legizgalmasabb, hitelez. Hogyha hitelez, akkor én lennék talán az 5. lábaszéken. Ugye számban vettük, hogy milyen bevételi forrásai vannak a civil szervezeteknek, magánadományok, vállalati adományok, állami adományok, vállalkozási tevékenység. Hogyha a hitelt egy 5. lábnak tekintem, akkor ez lehet az 5. láb. Ha csak egy 4 lábú székem lenne, akkor a hitelt kötném egyrészt a vállalkozási tevékenységhez, másrészt talán a vállalati lábhoz. Még a címlaphoz egy gondolatot. Fenntartható finanszírozásról van szó, és bárki mondhatná, hogy civil szervezetek, banki finanszírozás, válság, ugyanmiről beszélünk. Paradox módon a válság pozitív hozadékkal járt a civil szervezetek megítélésére. A válság felértékelte a hagyományos hitelezésben is a fenntarthatóságot. A bankokat sokszor az alá véli,
hogy alapvetően a hitelezeti biztosítékokra koncentrálnak, aki nem hoz elő biztosítékot, az nem hitelezhető. A válság bizonyította, hogy a hitelezeti biztosítékok is elértékelnek egy válságban, és sokkal nagyobb értéke van a for-profit szférában is a fenntartható működésre. Megkockáztatom azt a kijelentésemet, hogy egy fenntartható társadalmi vállalkozás hitelezés szempontjából egyenértékű lehet egy fenntartható for-profit vállalkozásnak. És nem azért, mert vannak másodlagos források, hanem azért, mert a fenntarthatósága akármi stabilabb is lehet. A két embléma volt a címlapon, egy harmadik is kellene. A good.bee egyébként nem csak egy program, hanem egy önálló vállalat is. Az ERSTE alapítványnak és az ERSTE csoportnak az önálló vállalata. Ez a program minden ERSTE országban idén márciusban indult, és azt tűzte ki célul, hogy szülessenek olyan pénzügyi szolgáltatások, amik csak kereskedelmi megfontolásokból, üzleti megfontolásokból se jönnének létre, úgy, hogy segítsük az adott országban élő emberek életminőségének a javítását. A idevaló része a programnak az, hogy a civil szférában mit tud nyújtani ez a program. A modell az az, hogy keressük azokat a szervezeteket, amelyek alapvetően társadalmi hasznosság céljából működnek, valamilyen társadalmi, szociális szolgáltatást nyújtanak a társadalom bizonyos rétegeinek, és mindezt úgy teszi a bank, hogy a saját eszközeivel, a pénzügyi szolgáltatásaival, a saját eszközrendszerével segíti ezeknek a szervezeteknek a fenntarthatóságát. Ez egy zöldmezős program volt márciusban, és az volt a kérdés, hogy jól segítsük a szervezetek fenntarthatóságát, az emberek életminőségét. Van 70 000 szervezet, 10 millió ember. Hogy induljunk el? Nagyon ritka alkalom ilyen zöldmezősen indulni, és néztük, hogy milyen társadalmi területek vannak, és ezeket lehet-e valamilyen fontossági sorrendbe állítani. Kicsit önkényes volt a pontozásunk, de vállaltuk és kialakítottunk egy sorrendet a szervezetek között. Az emberi szükségletek hierarchiája alapján, és megkockáztattuk azt, hogy a 9 társadalmi szféra közül 4-et tartunk kiemelkedően fontosnak, amik alapvetően a fiziológiai lét és az emberi létnek a biztonságát szolgálják, ez pedig a szociális egészségügyi ellátás, a foglalkoztatás, a képzés és a lakhatás. És amikor kijött ez az eredmény, akkor rájöttünk, hogy egyetlen egy mondatban megfogalmazhatjuk azt, hogy a társadalmi életminőség kritikus pontja mit jelent. Ha az embernek van megfelelő képzettsége, van fedél a feje fölött, szép és egészséges, és van munkája, akkor alapvetően jól van. Ha ebből egy hiányzik, akkor általában több is hiányzik, és ha ebből legalább 2 hiányzik, akkor nagyon nagy baj van. Azt mondta a helyi good.bee program, hogy akkor keressük Magyarországon azokat a szervezeteket, akik ezeken a területeken tudnak segíteni. Kinek is? Ehhez illesztettünk még egy szempontrendszert, a hátrányos helyzetű szegmenseket, ahol újra megjelent az egészségi állapot, megjelent az életkor, megjelent az etnikai hovatartozás, a családi helyzet, a lakóhely vagy a lakásnak a hiánya, és a kilátásra anyagi helyzet. Ebben a márciusban keressük a szervezeteket, a meccéspontban látjuk azokat a szervezeteket, akiket, hogyha a fenntarthatóságot segítjük pénzügyi eszközökkel, akkor ezeken a területeken, ezeknek az embereknek biztos jobb lesz. Ez volt a társadalmi kritériumrendszere a good.bee stratégiának, és akkor keressük hozzá a másik kritériumrendszert, hogy akkor pénzügyileg hogyan lehet szelektálni a szervezetek között. A klasszikus vállalati finanszírozás ugye arra épül, hogy a pénzügyi teljesítmény alapján van egy ratingje a vállalatnak, keresi minden bank a legjobb pénzügyi ratinggel rendelkező vállalatot, és keresi azt, aki nagy biztosítékokat tud hozzá mögé rakni. Nyilván egy non-profit szférában dolgozó szervezetnél nem az a cél, hogy minél jobb legyen a pénzügyi rating, azt a követelményt támasztottunk, hogy ne legyen veszteséges. És a fedezeti oldalra szemben azt a követelményt támasztottuk, hogy a hitel futamidejére fölmérhető legyen, reálisan fölmérhető legyen a fenntarthatóság a fennmaradásra. Itt még mutatom, hogy
A mátrix működik, ezek a narancssárga kockák jelzik a megtalált szervezeteket, és szépen be tudjuk illeszteni a térképbe, hogy melyik szervezet, melyik területen milyen társadalmi szegmensnek segít, és ez csak példa, a működésünk során most már 53 szervezettel vagyunk kapcsolatban. Mi a követelményrendszer? Megfelelő vezetés a szervezetnél, pénzügyi fenntarthatóság a hitel futamidejére, piacilag megalapodott üzleti modell, működési és pénzügyi átláthatóság. Ezek csak olyan feltételek, amiknek semmi köze nincs ahhoz, hogy milyen hitelfedezeti biztosítékai vannak a szervezetnek, és ahhoz sincs köze, hogy a pénzügyi teljesítmény alapján milyen hitel kockázati sorrába sorolható. Ezek a követelmények általában hiányoznak a szervezeteknél, mert ezek a követelmények egy professzionálisan működő szervezetre vonatkoznak. A feladat, tehát van egy nulladik, meg -1. Lépcsőn, ezeket a szervezeteket segíteni, felkészíteni arra, ahogy az Éva is említette, hogy banki hitel befogadására alkalmasak legyenek, és az a szerencse, van egy csomó olyan szervezet, a civil szférán belül is, akinek pont az a küldetése, hogy ezekbe segítséget, tanácsadást nyújtson. Nekem is van egy ábrám, nem hasonlít se a tárgyra, se az Éváira, és nem vettem sehonnan, mert mi magunk gyártottuk. Ha most valaki megkérdezni, hogy a kereskedelmi bankokban hány civil szervezetnek van hitelem, akkor el kéne bújnom az asztal alá, mert nagyon picike szám jön neki. Körülbelül úgy néz ki a helyzet, most a saját bankomat rajzoltam bele, hogy van mutatóban minden bankban civil szervezetnek hitelem, de ezek kivételes esetek. Ezek azok a szervezetek, akik a nagyságuknál vagy olyan speciális adottságuknál fogva tudták hozni azokat a feltételeket, amiket egyébként egy normál for-profit cég is hoz. A cél az, hogy ezt az értékelési szempontrendszert változtassuk meg az ERSTE-ben, és az elmúlt 9 hónap arról szólt, hogy a belső mechanizmusban kollégákat meg tudjam győzni arról, hogy itt a bírálati szempontrendszer más, mint a for-profit szférában, elsősorban a fenntarthatóság, fenntarthatóság. És van már olyan hiteldöntésem, ami nem azért jött létre, mert azt mondták, hogy jó, már eluntuk a Czafrangót, jó, legyen vele, boldog, hagyjuk, de azért hagyták, mert megértették, hogy nem azt kell keresni, amit a klasszikus for-profit cégeknél, hanem azt a fenntarthatósági biztonságot, meg biztosítja a hitel megtérülését. Egyébként maga a good.bee ezen az ábrán, ott abban a fázisban működik, amikor segítjük ezeket a szervezeteket, hogy felkészüljenek a banki hitelre, együtt működünk a bankkal, hogy hitelhez jusson, és a legutolsó fázis, amikor már önállóan is megáll az ábrán, és valahol ezek a segítő szervezetek abban a sötét-barna sávban helyezkednek el, és látszik, hogy van olyan sáv, amiben együtt dolgozunk mind a hárman. Én nagyon nyitott vagyok ilyen jellegű együttműködésekre, és a good.bee-nek a másik filozófiai alaptétele az, hogy ez egy program, ennek van egy felelőse a bankban, van mögött egy banki háttér, van mögött egy alapítványi háttér, de még mind kevesek vagyunk, kellene azok a partnerek, akik ebbe tudnak segíteni minket, hogy a szervezeteket ezekre a dolgokra fölkészítsük. 9 percet tartottam. Köszönöm figyelmet. Én annyit szeretnék még megjegyezni, hogy a januári workshopunk előtt készített nem reprezentatív, de azért elég széleskörű felmérésnek az volt az eredménye, amit más kutatások is megerősítettek, hogy vidéken, főleg a személyes kapcsolatokon alapuló partnerségek általában a helyi takarékszövetkezethez vezetnek. Tehát a legtöbb magyar civil szervezet a helyi takarékszövetkezettel van valamilyen pénzügyi viszonyban, a számlavezetésen túl. De ez mit sem változtat azon a megállapításon, amit az Varga János tett, miszerint a kereskedelmi bankok elbújhatnak, amikor civil szervezetek hitelezéséről van szó, mert csak mutatóban találunk szervezetet. Én nekem van egy rövid kérdésem még, kezdem nagyon kicsit az időből, de szeretnék lehetőséget adni arra, hogy a panelisták reflektáljanak egymás
egymás előadásaira, és hangsúlyozzanak, vagy dolgokat, vagy tegyenek a kérdéseket. Én azt szeretném kérni mindhármójuktól, hogy arra válaszoljanak, hogy a kockázat kezelés, az hogyan jelenik meg az ő munkájukban. Tehát mi az hogyan győzik meg a partnerüket, a civil szervezetet vagy a befektetőt arról, ki melyik oldalon dolgozik, hogy a kockázat az nem egy teljességében elutasítandó dolog, hanem kezelni kell, és hogy ez a kezelési folyamat, ez min alapszik, hogyan. Azt hiszem, hogy János az, aki leginkább kitért erre itt a prezentációjában, hogy kockázatkezelést azt nem befektetési biztosítékokkal próbálják elnyomni, hanem más feltételeket vizsgálnak, de elképzelhetően mindenki kérek, hogy reagáljon. Én versenyen kívül indulok, mert márciusról töltöm be ezt a funkciót, és korábban kockázatkezelő voltam. Tehát ilyen rablóból lett pandúr, vagy pandúrból lett rabló. Tehát nagyon jól tudom a klasszikus éveket, és egy nagy kihívás volt számomra, és hogy a volt kollégáimat hogyan tudom meggyőzni arról, hogy másképpen gondolkodni, és úgy tűnik, hogy sikerül. A mi munkánkban egyrészt a kockázatról, szerintem ugyanúgy, ahogy azt próbáltam elmesélni, hogy ez két szint, tehát hogy a vállalkozás, és utána a vállalkozásba befektető, azért egy másik szint. Itt ezt a két szintet tudnám említeni. Egyszerűen ugye a civil szervezetek, amikor vállalkozni kezdenek, akkor kockáztatnak, mert egy új területre merészkednek, és mert a piacra merészkednek ki. Ezt a kockázatot egyre többen vállalják szerencsére, és az a jó hír, hogy ezt lehet kezelni, ezért van az üzleti terv például. Tehát mondjuk a mi megközelítésünkben az az egyik legfontosabb oka annak, hogy üzleti tervet írjon valaki, hogy ezzel rá nézzen a kockázataira, és lehetőleg kitalálja, hogy azokat hogy lehet vagy mérsékelni, vagy elkerülni. Vagy ha nem lehet elkerülni, akkor ez nem jó ötlet. Tehát akkor azt a óriási kockázatot kerüljük el, hogy belebukjunk. A másik oldala a dolognak az, hogy a NESsT modell, ez a venture philanthropy-nak az aktív jótékonyságra való lefordítása az nem annyira jó ebből a szempontból, mert pont a kockázat, mint fontos elem kimarad a magyar kifejezésből. A venture philanthropy benne van a venture szó végén. Mi minden egyes befektetésünkkel kockázatot vállalunk, és mi minden egyes üzleti terv megítélésekor tudjuk, hogy ez a kockázat körülbelül mekkora, és vannak olyan befektetéseink, amikbe belebuktunk. Most ezt nem úgy kell érteni, hogy elbuktuk a pénzt, mert azt ugye mondtam az előbb, hogy ezt anyagi megtérülést a pályafutása során 12 év alatt nem várt, most már fogunk. De hogy volt olyan, amikor sajnos nem jól sikerült a vállalkozás, nem volt meg az a társadalmi haszna, amit elvártak, vagy a szervezetet ahelyett, hogy erősítette volna, legyengítette, vagy más irányba terelte. Ez benne van a pakliban. Azt gondolom, hogy ezt fel kell tudni vállalni, és fel kell tudni mérni, hogy ezt a kockázatot hogy lehet csökkenteni, illetve hogy mi az a kockázati szint, amivel hajlandók vagyunk együtt élni. Azt hiszem, hogy a kockázat ennek az egész szektornak egy ilyen lételeme, csak nem nagyon vagyunk hajlandók ezt elismerni, meg ezzel így együtt élni. Yeah, I think Brigitta, you've struck a chord with the question because it really sits at the heart of social investment and at the heart of bringing together the two different sides of the spectrum. The one thing that always strikes me with whatever conversation it is within whatever country it is, the core themes keep emerging, and this is one of the core themes, which is how do you provide money to organisations if they don't have collateral, if they appear risky, and
it's a challenge in the UK just as it is here. But again, there are some very useful ways that we can start that process. The first is, in a way, if you think about the ERSTE model, it looks at, it reminds me certainly of going back to the relationship banking arrangement where you focus on understanding the core issues and fundamentals of the business, and it's about a partnership. It is about a relationship between the people with the money and the people who are seeking the money. And upon that, there are a number of layers that you can then add to help the process. The one is better information, better investment statistics, so that the investors understand more about what they're investing in, both as a general sector, but also the individual organizations. And then also better information for the organizations. The point about the business planning is exactly that. It's about understanding the information of the business. And that just cannot be underestimated in my view. And then secondly, it's about how do you protect against the situation. Suddenly, if you're without collateral as an investor, how do you protect your investment? And again, it comes down to the role of being engaged, participating in the organisation to some degree. And sometimes that's not possible as a financier if you're managing hundreds of millions of euros, pounds, or forints. And that is why the intermediary role is so important, because it can bridge that gap. And again, we see when that intermediary layer is stronger, where people have better information about how they measure success of the intermediary layer, then we typically see that the sectors are more vibrant and can flourish. Sajnos valósan kifutottunk az időről, és van egy kis húzásunk is, úgyhogy nem akarok tovább húzni az időt. A Demnet alapítvány is arra következtetésre jutott, hogy aktív segítséget kell nyújtani a szervezetek fenntarthatóságának a javításához, és ezért ebben a szekcióban is van egy bejelenteni való. Ezért megkérem a szervezet képviselőjét, Brigittát, hogy fáradjon le és mondja el, hogy milyen kezdeményezéssel indul neki a következő évnek a szervezet. Azt előre bocsátom, hogy ezt majd Richter is el tudja mondani, hogy ez egy koncepció, és természetesen amikor lábra áll ez a kezdeményezés, akkor mindenképpen ezt tudatni fogjuk az itt résztvevőkkel, és remélhetőleg azt is meg fogjuk tudni ünnepelni. Úgyhogy akkor átadnám a szót. Üdvözlök mindenkit, megpróbálok állva beszélni, mert így jobban látok mindenkit. Nem tudom, kinek tűnt föl bejövetelkor, hogy ez tulajdonképpen a Magnet Bank az épülete, többeknek föltűnt. Most nyilván lehetne azt mondani, hogy itt a pénzpiaci szereplők után bejelentjük, hogy megalakul a Demnet Bank, de nem ez fog történni. Fenntartható finanszírozás kapcsán ugye nehezen tudunk finanszírozóként, investorként megjelenni ezen a piacon. Mindenki, vagy a legtöbben talán ismernek minket, hogy egy támogató szervezet vagyunk, pályáztatunk alapvetően. Ugyanakkor a finanszírozási kérdések minket is, mint szervezetet is izgatnak, és az évelei
gondolkodásunk nyomán kb. 10 éves vállalkozói tapasztalatunkat megpróbáltuk átfordítani valami olyan kezdeményezésbe, ami nem csak nekünk jó, mint egy vállalkozás, hanem egy kicsit szélesebb hatásai, valamiféle modell vagy koncepciót jelenthetnek a civil szervezetek számára. Itt most nem egy bankot fog bemutatni, hanem egy ötletet, ami nem is teljesen a miénk. Ami életre hívta nálunk ezt a dolgot, az részben a mi szervezeti igényünk. Másrésztről itt a mindenféle támogatási programok működő szervezeteknek a mindenféle problémái, akkor erre próbáltunk valami olyan megoldást találni, amire általában a pályázati eszközök talán nem tudnak reagálni, és nincs is erre valószínűleg elérhető nagyságú forrás. A mi szervezetünknek van arra igénye, hogy ne csak pályázati forrásokon keresztül támogassa a szervezeteket, döntően ez azért megmarad, azt talán már kiderült, hogy azért vannak olyan területek, ahol egy picit aktívabbak vagyunk, és a magyar szektorban egy civil szervezetként végzünk olyan operatívabb tevékenységet is, ami nem pusztán pályáztatásról áll. És itt most kifejezetten afelé próbáltuk eltolni, vagy megszervezni a gondolatainkat, ami valamiféle támogatását jelenti a civil szervezeteknek. Nekünk is, meg a szektorban is általában probléma van abból, hogy nem igazából fenntarthatóak azok a szervezeti keretek, hátterek, amik között, vagy amik felhasználásával a szervezetek működnek, és erre próbáltunk valamiféle megoldást találni. És ha már itt pénzpiaci szereplők is megszólaltak, azt is látjuk, hogy valamiféle új típusú forrásbevonásra, erőforrásbevonásra is szükség lenne. Hamar elvetettük azt a gondolatot, hogy bankot alapítsunk. És akkor kicsit gondolkodtunk azon, hogy na mit lehetne csinálni ebben az ügyben, ami nem pályázat, ami támogatja egy kicsit az innovációt, ami egy kicsit rugalmas kereteket ad, ami nekünk is tulajdonképpen jó, és ha már itt a bankokkal is tárgyaltunk, akkor kerestünk valami olyat, ami akár illeszkedhet is egy banki tevékenységhez, vagy legalábbis alanyának nyelven tud válni. Amit mi kitaláltunk, ezt most így hívtuk, hogy így neveztük el, ez az úgynevezett lift, de ez semmi, ez csak egy név, és azért lényeges, mert valahol azért meg lehet fogni ennek a lényegét. Alapvetően arról szól a dolog, hogy szeretnénk egy olyan szolgáltató házat, civil házat, közösségi házat létrehozni, ami helyet és kereteket tud adni közösségeknek, közösségi kezdeményezéseknek, szervezeteknek, azok innovációinak. Azért loft, mert valamikor az ilyen irodákat, meg most is talán kifejezetten kedvelték a nagy innovációval, kreativitással rendelkező profitorientált szervezetek, és a szociális innováció pedig azért fontos nekünk, mert olyan szervezeteket szeretnénk benne látni, akik valamilyen formában a társadalom jobbításán fáradoznak, azért cselekszenek, tesznek valamit. Ez a lift név, ez ilyen munkanév, nem találtunk még jobbat, többféle megfordult az eszembe, de egyelőre még nem foglalkoztunk különösebben vele, hogy véglegesen ez lesz a márka néve, vagy sem. Aki egy kicsit többet jár külföldön, tulajdonképpen ez az innováció is egy olyan valódi innováció, ez egy innováció importja, ez külföldön több helyütt megjelent.
amiben mi innovatívak vagyunk, vagy próbálunk innoválni, hogy ezt a modellt egyrészt adoptáltuk a civilekre, vagy próbáljuk adoptálni a civilekre, másrészt Magyarországon ilyen még irodák, ezek alapvetően vállalkozóknak vannak kitalálva, nem a flexibilis irodai hátteret kínálnak szervezeteknek, nem is igazából ez a lényege, hanem egy ilyen együttgondolkodásra, együttműködésre, egymás segítésére utaló dolgokat próbálnak megvalósítani, amitől ezek viszonylag jól működnek. Elsősorban az ilyen nagyon kezdeti fázisban lévő kezdeményezéseket tudnak felkarolni. Definiálni akarjuk, hogy a közösségi és innovációs célként működnek. Ugye, amit mondtam, hogy amikre mi gondoltunk, és ez az adaptásra egy ilyen lényeges eleme, hogy ezek a Nyugat-Európában működő hubok jelenleg formájukban olyan konstrukciókat kínálnak, amiket a magyar civil szervezetek valószínűleg életükben jelen tudnának érni. Nyilván ezt nekünk ebben foglalkoznunk kellett, valamit, hogy foglalkozunk ebben. Alapvetően egy nagyon közösségekre, akár egyszemélyes közösségszervezőkre szabott szolgáltatási csomagban dolgozunk, ami tulajdonképpen ebben az irodában részben meg tud jelenni. És amitől ide kapcsolódik ez a dolog, hogy tulajdonképpen egy modellt akarunk mutatni arra, hogy egy ilyen félig meddig társadalmi befektetésben kínálunk, vagy próbálunk valami olyat megvalósítani, ami alapvetően banki finanszírozást igényel, és maga a tevékenység is egy ilyen, én azt írtam be, hogy félpiaci működés, mert ennek kevésbé szeretem ezt a non-profit szót, tehát ez egy profitorientált vállalkozás, de van egy ilyen félpiaci jellege avval, hogy azért a civilek vagy a közösségek pénztárcájának van szabva. Időm lejár, remélem majd nem a 30., hanem a 20. születésnapi konferencián már akár meg lehet mutatni ennek a működését is. És azt ott fogjuk valószínűleg tartani, igen. Nagyon köszönöm a türelmét a hallgatóságnak, és azt gondolom, hogy amikor el fog indulni ez a kezdeményezés a Demnetnek, ugye most még tervekben létezik, akkor